Start! Start, elindult a 8. futam, ez az Omnia díj, egy 1900 méteres nemzetközi verseny. Iago De Mora remekül kezd belül, és próbálja tartani vezető pozícióját. Remekül kezdtek a külföldi vendégek, hiszen Luis Luna is nagyon nyomja ott a frontban, és Lust is remekül kezdett. Hárman szinte teljesen együtt fejfejt, aztán érkezik mögöttük Violetta, illetve Melby Ecker, a folytatásban Dacia Turgo Vesuvian, Disney HR a lovak sorrendje. Bent a falon Diago De Mora, Branislav Mukitja megőrizte egyelőre vezető helyét, ami a favoritot illeti. Valentino a második sorból kezdett egyelőre a mezőny végén. Ez köszönhető annak is, hogy nagyon gyors tempót diktálnak egyelőre a külföldi vendégek. Diago De Mora egyedül marad most már talán a frontban, hiszen szép lassan kifáradnak mellőle a többiek. Ott van Lust, aki próbálna bemenni talán a falra, de nem lesz könnyű dolga, mert ott van Violetta is közvetlenül mellette. Aztán érkezik Luis Luna, valamint Dacia Turgo, aki remekül tartja magát. Disney HR megkezdi a zárkózást, Vesuvian mered közben, aki visszacsúszik a sor végére. Ami a vendégeket illeti, a szerb ló Iago De Mora van az élen, mögötte pedig ott van a szlovén Lust, majd pedig bent a falon Violettát láthatjuk, és Luis Luna van ott még szintén szlovén tréningből jelen pillanatban. Most már nagyon jó helyzetben találja magát Disney HR is, bent a falon pedig ott van Dacia Turgo, Melby Ecker, mint hogyha menne egy kicsit visszafele, elügetett mellette Valentino, aki egy darabig utolsó pozícióban versenyzett, most azonban már két lovat is maga mögött tud, és lassan-lassan ő is támadási pozíciót vehet föl. Az élen azonban továbbra is Iago De Mora, mögötte ott van Violetta, aztán kívülről úgy tűnik, hogy Luis Luna indul meg, és ér lassan Lust mellé, akkor, amikor a háttérben is elég komoly a mozgolódás. Disney HR egészen a 4.-5. pozícióban kijön, hajtója Farkas György, aki pedig hibázott, az nem más, mint Dacia Turgo. Érkeznek az utolsó fordulóra, és az élen továbbra is Iago De Mora. Én az utolsó 400, Iago De Mora vezet Luis Luna lendülete és megtörni, látszik, jönnek a hazai favoritok, ott van Violetta, Valentino zárkózóban, Disney HR is viszonylag jól zárkózik, de Iago De Mora nagyon szívósan védi pozíciát, és 2-3 osz még mindig az előnye. Violetta, Valentino vannak, hát viszonylag közel mögötted, Iago De Mora előnye nemhogy nem olvadna, mint hogyha nőni is, látszan az utolsó 100 méterhez érve, Iago De Mora legalább 10 méterre vezet, Violetta begyújtja a rakétákat, de ebből már csak helyezés lesz, Violetta is jön, Disney HR is jön, Iago De Mora nagyon könnyen ér haza, óriási csata a második helyért, Disney HR talán, és Violetta, de közöttük ott van Valentino is.